Sziasztok! Én Alex vagyok, és ez a videó egy ilyen kis csatorna bemutató lenne. Miről is fog szólni a csatorna igazából, ami az előző csatorna is volt, tehát igazából gameplayek, vlogok, néhány tutorial, illetve unboxing videók találhatóak majd meg a csatornán. A Igazából a név, a Puffin Pova, az onnan jött, hogy ugye van egy Bud Spencer és Terence Hill-es film, aminek az a címe, hogy Kincs, ami nincs, és ebben Bud Spencer egy Puffin nevezetű lekvárt reklámoz. Tehát ez a lekvár, ez a Puffin nevezetű lekvár, és ugye van egy ilyen szlogenje, hogy csak a Puffin ad nekem mindent lebíró erőt és akaratot, vagy valami ilyesmi. Most nem mondom a teljeset, mert most nem jut eszembe hirtelen, de mindegy, tehát ennyi a lényege. A régi csatornával az volt a probléma, hogy ott ugye már volt ilyen 130-140 videó, de igazából ugye át akartam írni a nevet erre a Puffin Powerre, és ez nem jött össze, ugyanis hát átírtam a nevet, csak elgépeltem, és a YouTube nem engedi, hogy átírjam még egyszer. Tehát azt írja, hogy már elégszer megváltoztattam a nevemet, ezért többször nem változtathatom meg. Szóval egy ilyen kis hülyeség miatt ez elrontódott, tehát elrontottam, de legfeljebb, tehát most ez a csatorna lesz, és ezzel fog működni a további munkásságom, így idézőjelben. A lényeg még annyi, hogy ez egy olyan, nem tudom, tehát megpróbálom azt csinálni, hogy vlogból minden nap próbálok egy ilyen kis rövidet föltölteni, és gameplay az leginkább hétvégenként várható, és igazából ennyi. Tehát köszi, hogy megnéztétek, iratkozzatok föl, stb. Ilyenek. A Puffin legyen veletek, sziasztok!